kint papucsokat, és mondtam neki, hogy ne mondja semmit, én tudom, mit akar mondani. Azt, hogy én amíg élök, papucsot csinálja. Azt mondja, ebben nagyon igaza van. Most megint aztán már 90 éves voltam, mikor jöttek, hogy Sanyi bácsi, tartsuk meg a papucskészítő műhelyt. Meg is van tartva. De aki most ott van, elvette tőlem. Tehát nem baj. Oda bevittek egy cipészt. Én meg úgy vállaltam, hogy csak a Szegedi Papucs. Most meg másképp vagyunk. És ez a cipész, aki most végzi, ő nem csak papuccsal foglalkozik? Nem, cipészel és papucs. De most azt tessék gondolni, hogy avval kiabál, hogy ő is varja, csinálja a papucsot. Én meg megkértem egy hölgyet, hogy nekünk vegyünk már egy pár ottani papucsot, mert az enyém minden el van dobva, nem lát senki, ha valaki oda megy keresni, azt mondja az illető cipész, Sanyi bácsi már nem dolgozik. Ilyen dolgok vannak. És a papucsot, mikor megvette a hölgy, idehozta, kifizettem neki, és nézem, hogy milyen. Hát ragasztva. Ragasztva. Fölbontottam neki az egyiket, és mikor összehívták a társaságot ott a műhelybe, és nagyon mondták, hogy ez varott papucs, amit a cipész is csinál. Mondom, hogy varja? Mondom, csak szeretné varni. Mutatom nekik, hogy áll a papucs, mert szétszöttem az egyiket. Bemutattam, hogy ez hogy van varva. Sehogy se. Mindent külön-külön van rajta megcsinálva, papucsnak látszik az. Tehát tulajdonképpen szét kéne választani a szegedi népművészeti papucsot, amit ön csinál, és mondjuk lehetne szegedi papucs a neve, de az nem népművészeti. Tehát annak egy külön rangjának kell legyen, ami, és kritériumainak megfelelni. az a baj, hogy amikor én előbb összehívtak, mert én mikor tudtam, hogy itt van a cipész, akkor úgy mentem be, mintha hívtak volna. Igen. Bementem és kérdeztem, hogy nem mind tele volt már a cipővel. Papucs nem volt, csak 2, mert mikor ő azt mondta, hogy ő tud csinálni, lehet, hogy azért csináltatta valakivel, és mondta a felesége, hogy itt vagyunk, mindent elhoztunk. Mondom, ki adta ezt maguknak, hogy ide gyűjjenek be. Énekön kellett volna magának szólni legelőször, hogy ide akarnak tönni, Sanyi bácsi mit szólna ehhez. Igen. Engem meg senki. Úgyhogy én azt mondtam, hogy jó, most azt a polgármesterünkből akarok. Már bent van a papírom, és most már jövő hónap 5-én fogunk együtt polgármesterről tárgyalni. Igen. Mert csinálják a papucsot, az enyém meg minden van rakva. Nincs. Ha kimegy valaki Rátkai Papucsi, azt mondja, cipész, hogy Sanyi bácsi már nem csinál semmit. Ez a szöveg. Szegeden volt 50 papucskészítő, mikor egy íras volt. Igen. Kimentünk a piacra szombat, és szerdán és szombaton, 2 nap egy héten, és mikor ez létezett, akkor jött a kommunizmus. Őket akarták szövetkezetbe tömöríteni, ugye? Be is vitték. És azok mentek Szombathelyre, vagy hova kerültek? Azok hagyták oda, és akkor Szombathelyi gyár, nem a Szegedi Papucs. Ja nem, mert azok ragasztottak lettek, igen. Azok vették át az anyagot, a cipő darabokat, igen. És akkor ők csinálták. Igen, és azok ragasztott. És tessék elvinni, engem egyszer behívtak, az egyik ilyen, mit tudom én, milyen helyre a hölgyek. Sanyi bácsi
mert volt, aki úgy beszéltünk, hogy tegezzük egymást. Gyere be, hozzá be papucsot a műhelybe, ahol most találkoznunk kell. És mikor én bementem oda, tényleg vittem bársonyt, ki fél papucsot, meg egész papucsot is készen, és mindenki ott majdnem csókolódott velem át, hogy Sanyi bácsi, hát ilyen papucsokat tudsz csinálni, már régen csinálom én ezt. És ott, mikor ez megtörtént, a gyárat nőtték nyakon, megcsinálta tovább a papucsot. Annak olyan dolgozai voltak, mint nekem, a teteje egy kicsi üres volt rajta egy szép kép, benne volt a papucs. És ők szállítottak mindenhova. Utóbb azt a szegediek elébe álltak, hogy nincs tovább. És azért vették el, és most már Sanyi bácsit egyedül fogták derékra, hogy egyedül csinálják a papucsot. Eddig látom, hogy az illető nem varta ezt, hanem ragasztott. Hát itt látszik is. De hát itt is látszik, ha az ember persze, látszik. És az a baj, hogy én mikor már kezdett velünk is beszélni, mondtam neki, hogy ide figyeljél, mert tegeztük egymást. Mondom, ezt a papucsokat úgy csinált, hogy tényleg varott legyen. De mondom, itt legyen benne egy varázs, és itt legyen egy másik varázs. Igen. Ő meg itt van, a papucsa, sehol nincs varva. Igen. És ez a sarok, ezt ő valami gyerekkel, vagy fiával, vagy nem tudom kivel varatta meg ettől, eddig csak. Igen. És innen ezt a légyöltést tovább írja, majd varottam. Úgyhogy azt mondja, hogy ez teljesen varott. Hát mondom, ide figyeljék, én nem vagyok bolond, hanem én mikor ezt megláttam te nálad, hogy van, ide mondom, alányomtam a én vastag munkámat, és ezt fölvettem, és ezen látszik, hogy nem varva van, mondom, hanem ragasztva. Én mondom, én ezt a papucsot, mikor varom, akkor így néz ki kattafába. És akkor itt kezdem ezt a sarokhúzást varni eddig. Mikor ez megvan, akkor a sarkot is beleteszem, ahhoz oda dolgozom a talpat, és akkor megvan a munkámnak a helye. Mikor csinálni kell, akkor ezt meg kell varni, mert ha az illető hölgynek a lába belemelegszik, ezt ha bentünk kihúzza. És ebbe idáig van egy fadarab, amit nekünk kell faragni, és az ide bele van téve. Abba pedig vas van. Először is Szegedért, ez volt a címe, amikor, nem tudom, körülbelül 10 évvel ezelőtt Rátkai Sándornak adták, hogy a szegedi papucsos bent van köztünk. Mondom a uraknak, tessék elképzelni, olyan őszinte gyerek voltam akkor is, meg mindig, hogy professzor úr, hogy mondják maguk? Hát én papucsos vagyok maguk közt. Maguk vannak 8-an, én meg egyedül. Szegedért, Rátkai Sándor, papucskészítő, ez a cím.